Sziasztok! Én Boti vagyok, és ezt a videót a Mesteremcével csináltatom az egyes szerveren, és kezdünk is neki. Kezdésből én itt vagyok a spawnon. És bocsánat, de már egy kicsit játszottam ezen a szerveren, úgyhogy előre is vettem egy telket, és itt látható, hogy a szokásos spawn felépítve minden. Na de fogjunk neki. Itt vannak a táblák. Szerintem mindenki tudja, hogy ezek mik, hogy így leírások, hogy miket lehet, hogy milyen rangok vannak, hogy van VIP, Elite, JK, mindenható, félisten, stb. És ha bajod van, a helpokba írsz adminnak vagy staffnak, és így még stb. Na de veszünk is egy telket, azt úgy is kell, hogy per P autó, de én már vettem, úgyhogy be is mutatom, hogy kell venni. Beírod, hogy per P autó, és így kirak egy telekhez. De nekem már van, úgyhogy azt kell beírjam, hogy per P PH, az úgymond per plot meg home. És engem itt ki is rakott a telkemhez. Ugyanígy jön, amikor megvetted a telket, vagy valamit csináltál, akkor is ugyanígy jön elé. És ahogy látható, ott már vannak emberek, vagy gazd, ilyenek, és fogjunk neki. Itt kezdőn én ZK vagyok, ahogy lehet tudni, hogy kírok valamit, és zsírk rájött, írja a nevem mellett, vissza balra, ott írja, hogy én ZK vagyok. Na, és kezdünk neki. Én tudok nyitani virtuális tesztet, csak bocsánat, mert én már elkezdtem, ahogy azt mondtam, per chest, angolul be kell írni, és meg is nyílik. Itt nekem már van kezdésből pár cuccon, de ez szerintem senkinek se baj. Nos, tudok én flyolni, úgyhogy beírod a per fly, és akkor itt elé adja, hogy engedélyezve, de én most lehet, hogy nem fogok tudni repülni, mert laggolok. De majd megpróbálok idővel. Szóval, na. És ezt lerakom a YouTube-ra. Ne, ahogy lássátok, fel tudtam flyolni. Na. Ilyen, amikor flyolsz. Szétnézel mindent, jobban látsz, stb. Na. Én már ugye megvettem a telket, így én erre fogok tudni építkezni, stb. És nézzük is meg, mennyi pénzünk van. Beírjuk, hogy per money. És ahogy látható, csak 500-an van. Úgyhogy elmegyünk a pervá piacra, hogy lám, ott tudunk-e valamit venni, hogy építsük. Azt így lehet, hogy pervá piac. És ki is tesz a piacra. Ó, milyen szép piac van. Arany, aranyrúd, stb. Na, de keressük ki is meg mi akarunk, a fát. Itt kell keresgélni, mert el vannak rakva, minden. Kicsit sok idő, de belé férünk. Van időnk. Vagyis nekem van, de ki tudja, nektek van-e. Nézzük meg a túlsó felét. Lám, ott van-e? Ott nincsen semmi. Akkor csak arra lehet. Kicsit ugrálunk, hogy gyorsabb legyen. Hippi huppi, hippi huppi, hippi huppi. Na. Hát ha egy kicsit unalmas, akkor bocsi, de nincs amit csináljak. Majd írjátok leírásba, hogy kicsit rossz. Na, itt is vannak a fák. És
400 E64-et, hát megvettük. Na, és most menjünk is haza. Ugyanígy jöztök haza, és ezt a fát mi feldolgozzuk, és még a chestemben nekem van. Azt is kivegyük. Jó, vágjunk is neki, csináljunk előre. És ahogy tudjátok, craftingot azt úgy kell, hogy ezt így kirakjátok, de én nem csinálok, mert nekem már van. És ha nincs is, akkor nekem van az, hogy per Warpcraft, vagy per craft. Szóval lássátok, itt aztán eljössz, itt craftolhatsz. És kezdésnek be is teszünk egy chestecskét. Így ne. És csinálunk egy kicsi kuckót utána. Ide le is rakjuk, és építsük meg a kuckónkat. Így ne. Nem lesz valami nagy, de na, hagyjuk. Így, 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 így. És ahogy tudjátok, én nem nagyon szeretek nagyot építeni, nagy házakat, mert ahogy szoktam, át egy kicsit így laggolok, vagy valami, ezt meg is építjük, és akkor hava vége is a videónknak végére érünk, és akkor majd a következő részben beszélgetünk, még találkozunk, stb. Csak, na, még eldöntöm, mikor lesz a következő videó, és hogy ti akarjátok-e egyszer is. Mert ha nem akarjátok, akkor én hiába csinálok videókat, mert akkor avval csak untatnálak titeket. Na de csináljuk is meg a házat, avval vége is, mert már 7 percnél járunk. Hú, az elég sok. Nekem még volt egy videó, amit a haverokkal csináltunk, azt nem én forgattam, de benne voltam én is. A neve, ha akarjátok tudni, a Két testvér harca. Az volt a címe. A Két testvér harca. Ha esetleg meg akarjátok nézni, vagy akartok rá valamit írni, vagy valamit kommentálni, akkor ott nyugodtan kommentáljatok, vagy valamit csináljatok. Ha akartok, fel is iratkozhattok. És nagyjából ennyi lesz. Még befejezem a házam. Ezt a kicsi kuckót ezt megcsinálom. És még esetleg videón kívül még megcsinálok. Itt befákjázom egy kicsit, vagy megcsinálom az alját, de nem biztos. Lehet videóba csinálom meg. Mert így ahogy lássátok, elég sötét lesz. Hoppá! Kis világosodott. Ó, Isten velünk van. Nem kell sötétbe megegyenek a mobok. Majd tudjátok, vannak ebben mobok is. Elég jó. Na, így. Berakom az ajtót. Így. És beírom per chest. Így van egy fákjám. Azt lerakom. Chestembe semmi.
és ittán fogok elköszönni tőletek, úgyhogy sziasztok!